Sziasztok! Jó estét! Tehát mindenkit üdvözlök sok szeretettel a Masti Jeunesse bemutatón. Egy olyan cégről fogunk beszélni, ami a 21. század legmodernebb fiatalitási technológiáját birtokolja. A 21. században a legfontosabb fiatalitási technológia 3 fő összetevőből áll: a DNS javításból, telomer hosszabbításból és az őssejt technológiából. Erről a 3 témáról fogunk mélyrehatóbban beszélgetni. Rögtön megyek is tovább, tehát a teljes élet, a fiatalos élet tartós eredményekkel, ez a cég jelszava, mi vagyunk a fiatalos generáció, és van valamink, ami a világon semmilyen más cégnek nincsen, mondja a vállalat. Itt már is láthatod a céget, 2009-ben alapult, tehát mindjárt 5 éves lesz a vállalat, és egy rendkívül erős háttérrel és pénzügyi háttérrel rendelkező cégről van szó. Havi 50 milliós a forgalma a cégnek, és egy év alatt már 20 kément született, például csak a tavalyi évben. Csak a múlt hónapban 35 000 ember lett tagja a rendszernek, tehát tényleg egy óriási fejlődő iparágról van szó. Itt láthatod már is az alapítókat, már nem 20 éves házaspár, tehát hívek és teljes szívvel képviselik ezt a témát, hogy fiatalodás, fiatalítás, az idő megállítása. Az úr egy rendkívül keresett szakember a hardware-szoftver specialitások területén, a hölgy pedig egy 7-es szintű matematikus, és ő már másodszor nyerte el az év üzletasszonya címet Amerikában. A fiúkat láthatod jobb oldalt, ő a magasabbik Scott, amikor átvesz egy kitüntetést, amit rendkívül kevés cégnek adnak meg. A team, azt kell mondjam, hogy jól összeválogatott remek szakemberekből áll, ezért van az, hogy professzionális a cég háttere minden tekintetben, és ez az iparág azért lett választva az alapítók által, mivel hogy a 21. században szakemberek szerint a legjobb terjesztési forma ugye az elégedett vásárlók szájról szájra való továbbadása, ajánlása, és azt a sok-sok millió dollárt, mondja a cég, amit reklámokra költene, azt inkább odaadja embereknek, mint neked, hiszen te is a két jából járó reklám vagy, tehát inkább szeretne segíteni a cég másoknak is előbbre jutni, nem pedig a TV-ipart támogatni. Na most itt a jó hír már is, 20 globális iroda helyett már 30 van, szinte naponta nyílnak új és új irodák. A jó hír pedig az, hogy Európában még új a cég, itt még egy hatalmas sikerhullám után most jön csak be a cég, 2-3 hónapja koncentrálnak Európára igazából, eddig csak Ázsiában, illetve Közép-Amerikában volt a cég, úgyhogy egy hatalmas, hogy mondjam, lehetőség ez most mindenki számára, aki ezt hallja, hiszen láthatod, Európa lakossága 550 millió, és ebből a mi célcsoportunk az legalább a fele, tehát ezekkel a termékekkel és egy ilyen csodálatos, stabil céggel, ahol tényleg mind a 3 kritérium egybevágóan megvan, óriási sikereket lehet pénzterületen is elérni. Erről még majd bővebben fogok beszélni. A következő képen láthatod a termékcsaládot, ez egy komplett rendszer, tehát a DNS javítás, a telomer hosszabbítás és az őssejt technológia úgy van kidolgozva, hogy teljesen egyedülálló. Jelen pillanatban a piacon nincsen még egy ilyen fiatalító technológia senkinek, ami kimondottan a fiatalításra specializálta volna magát. Kezdjük először a Jeunesse exkluzív, szabadalmi bejegyzés alatt álló őssejt technológiás, külsőleg fiatalító termékcsaládjával. Ez egy kozmetikai termékcsalád, amit dr. Nathan Newman hozott létre. Ő az, aki világ első az őssejt technológiában. Nagyon fontos, hogy a krémekben őssejt nincsen, igazából semmilyen sejt nincsen a szérumokban, hanem kimondottan csak információ. Tehát ez azt jelenti, hogy amit az őssejtek kibocsájtanak információt, növekedési faktort, azt dr. Nathan Newman
felfogja, és egy vívő anyagban tárolja, és a kozmetikumokba bele dolgozza. Tehát az történik, hogy amikor te az arcodra kened mondjuk a fiatalító szérumot, akkor a te saját őssejt állományod indul el újra, új sejteket termelni, illetve a te sejtjeid kezdenek el újra kollagént és elasztint létrehozni saját maguk, ezért van az, hogy csodálatos eredmények születnek, nincsen senkinek 200-szoros növekedési faktorja az egész földön, tehát teljesen egyedülálló a cég, azért is ilyen jók a tapasztalatok, komplett termékcsaládról van szó, a szérum mellett van éjszakai krém, nappali krém, lemosó, ugye, ami méregteleníti a bőrt mindenek előtt, aztán testápoló is és egy maszk is, tehát ha mindent használsz egyszerre, akkor ilyen és ehhez hasonló megfiatalodásokat tudsz tapasztalni. Itt a hölgynél is egyértelműen látszik, amikor én ezt először láttam, akkor azért kicsit szkeptikus voltam. Jobb oldalt alul link látható, ő Amerikában él, meg is gazdagodott azon, hogy így megszépült és megfiatalodott, mert olyan sokan kérdezték tőle, hogy mit használ, hogy aztán az lett a vég, hogy rengeteg szérumot adott el. Nos, a lényeg az, hogy ezek a képek a valóságot mutatják, és bár én is nehezen hittem el az elején, de most már egyértelmű magamon tapasztaltam, meg is fogom mutatni, hogy mit tudnak a krémek, tehát egyszerűen fantasztikus, és tényleg azt tudja minden egyes krém és készítmény és kapszula, amit a cég állít. Itt ennél a hölgynél különleges képet tudok mutatni, ugyanis így szemből nézve a hölgy csak a bal arc féltekét kezelte a termékcsaláddal, és hát szabályszerűen látszik, hogy a bal oldalon, ugye így szemből nézve, a tónus fel van emelkedve, ki van feszesedve a bőr, míg a jobb oldala, így szemből nézve, még lóg, ugyanúgy, ahogy az előtt, tehát löttyett, úgymond, míg a bal oldal ugye teljesen feszes, tehát óriási és döbbenetesek voltak a változások, éppen ezért mikroszkópos vizsgálattal is alátámasztották a mért eredményeket. Pattanások ellen is, uraknak is nagyon jók a termékek, fiataloknak is lehet ajánlani. Az én kislányom is elkezdte használni azóta, egy hét alatt elmondtak a pattanása, és nincs neki, tehát nagyon boldog. Tényleg sok fiatal leányzó, illetve fiatal úr küzd ilyen hasonló gondokkal. Külön jó hír az, hogy égési sérülésekre a szérumot használva gyönyörű eredmények születnek, pigmentfoltok halványulnak, égési sérülések remekül begyógyulnak, illetve az öregségi foltok is teljesen el tudnak halványulni egy idő után, úgyhogy erre is nyugodtan ki lehet próbálni, és hát itt megint csak láthatod, hogy öregedésnek indult bőr, ugye mennyire feszes, fiatalos, és igazából fényes lett, tehát friss, ropogós, fényes, ez azért van, most már rájöttem, mert a bőr felülete simább lesz. Ez azt jelenti, hogy a pólusok összehúzódnak, saját magam tapasztalom, és egyszerűen a bőr felülete is gyönyörű sima lesz. Férfiak arról számolnak be, hogy a borotva könnyebben csúszik az arcon, és tényleg ez így is van, mert egyszerűen könnyebben csúszni a borotva a felületem. Na ez a másik kedvenc képem, mert amikor ezt láttam, mondom, hogy tuti, hogy valami meg lett a képekkel csinálva, vagy én nem tudom, mert legalább szerintem 10-15 évvel fiatalabb képet látok a jobb oldalon, és pedig holott ugye ez ugyanaz a hölgy, de úgy néz ki első ránézésre, mint anyuka és lánya, de aztán én is ugye elkezdtem használni a képeket, és ez például én vagyok. Hát elég brutális a változás, úgyhogy itt a bal oldalon láthatod, hogy csüng szinte a bőr a szememre, és hát a ráncok is igen mélyek. Még jobb oldalon egyértelműen látszik, hogy felemelkedett a szemhéj, ahogy kisimult a homlok, a szem közötti ráncok, és ugye aki ismer, azt tudja, látja. Élőben tényleg most így nézek ki, és szeptember 6-án megint Budapesten lesz egy találkozó, ahol tudunk találkozni személyesen, tehát nekem is nagyon fényes, fiatalos, rugalmas lett a bőröm, ilyen gumis, még a másik fotón bal oldalt is remekül látható, és itt még jobban hagytam a képre rá, tehát
ez az, amikor a változás még jobban látható, tehát fél arcon, illetve itt teljes arcon. Tehát elég brutális a változás, sőt én még egy néhány kilót le is adtam, még az is látszik a képeken, és annak ellenére meg kellett volna, hogy a ráncok mélyüljenek, és nem annak ellenére tökéletesen feszes lett a bőröm. Tehát azok a termékek és azok a szavak, amiket a cég mond, az úgy van. Én használom ezt a 20 perces maszkot is, mégpedig minden harmadik nap. Én úgy vettem észre, az első hónapban csak a szérumot használtam, utána pedig mindent. Hogyha mindent használok, akkor még gyorsabb volt az eredmény. És amikor a maszkot is elkezdtem használni, akkor jöttem rá, hogy még az is pluszban rásegít. Tehát én azt mondom, ha valaki tényleg ilyen eredményt akar, mint nálam, akkor érdemes mindent használni, hanem is egyszerre, de igyekezni kell azon, hogy mindent, hiszen egy plastikai sebészettel felérő változást tudsz magadnak szerezni kés nélkül, és hát egy töredék összegér, ugye, ami nem hátrány. Itt pedig olyan képeket tudok mutatni, amiben új terméket mutatok be, függőleges vonalat képzelj el, a jobb oldalán a hölgynek még ott van a szem alatt a táska, bal oldalon nincs, ez azért van, mert egy olyan krémmel, új krémmel lett bekenve a szeme alatt a hölgy, ami pár perc alatt kifeszesíti a szem alatti táskákat. Ezt most a cég az 5. születésnapjára fogja kiadni, tehát néhány hét múlva lesz kapható. Hát itt is egyértelmű a változás, hogy bal oldalon mennyivel feszesebb a szem körüli rész, míg jobb oldalon ugye ott a táska, és láthatod, hogy áruházban nem statisztákat, hanem járókelőket kentek be, és mobiltelefonnal van fotózva, tehát semmi stúdió, meg ilyesmi. Egyértelmű most már számomra, majd te is tapasztalni fogod, hogy ezek tényleg valós képek. Hát itt az úrnak is igen nagy táskája van a bal oldalon, jobb oldalon meg szinte semmi. És ez egy fiatal úr, tehát neki jó kis húsos, tömött arca van, és mégis látszik a szeme alatt a változás. Úgyhogy nagyon várjuk ezt az új terméket. Tényleg remek lesz. Na most a külső igen fontos, hiszen te is mindig mindenkinek az arcát nézed először, hogy szimpatikus-e vagy sem, de nyilván a belső számomra még fontosabb, hiszen belülről jön az egészség, belülről jön a fiatalság szintén, és hát nagyon fontos az, hogy hogyan éljük meg az öregkort elegánsan és egészségesen, vagy nem. Úgyhogy a sejtek egészségének támogatásában dolgoztak ki a cég a következő termékeket, amelyek mind szintén egyenként egyedülállóak, és egymásra hangoltan szedve pedig a fiatalosságot eredményezik, sőt az idő kerekét képesek a termékek visszaforgatni, akár 15-20 évvel. Nobel-díjas kutatás eredményeképpen jöttek létre a termékek, és ez a 3 professzor tudós kapott Nobel-díjat 2009-ben, mégpedig egy bizonyos enzim megtalálására. 3 közül Elizabeth Helen Backum az, aki járja a világot, rengeteg előadást tart, és aprólékosan beszél a telomerekről. Mik is azok a telomerek? Láttad a filmet, így az előadás elején. A kromoszómák végein vannak úgynevezett kis védősapkák, amiket telomereknek nevezünk, ez 2009 óta köztudott, ezelőtt nem is oktatták, tehát relatíve új dologról van szó. A lényeg, hogy ezek a bizonyos telomerek a kromoszómák végein itt zölden vannak jelölve, és amikor megszület, akkor hosszú a telomered, de időben minden osztódásnál rövidül, és az a gond, hogy amikor már túl rövid, akkor nem jelent védelmet tovább, és a sejtek osztódáskor hibásan osztódnak, tehát előjönnek betegségek. És azt mondja Elizabeth Helen Backum, érdemes meghallgatni tényleg az előadásait, hogyha valakinek megfelelő hosszúak a telomérjei, vagy visszahosszabbodnak a rövid telomérjei, akkor az osztódások teljesen egészségesen tudnak végbe menni, azaz nem jönnek elő degenerációs dolgok, nem jönnek elő betegségek, nem jönnek elő hibák. És ez a nagyon fontos ebben az egészben, hogy a telomér védi a sejteket osztódáskor.
Tehát itt láthatod már is összegzésképpen, mondja Elizabeth Helen Backum az egyik előadása végén, hogy az emberi élet hossza is összefügg a telomerek hosszával, és a képen alul mindjárt a zöld kis védősapkák ugye megnőttek, tehát itt már az ideális hosszúságot láthatod, tehát ez az ideális hosszúság, amivel születsz, és amivel védve vagy a retett betegségektől. Azt mondja a tudomány, hogy, és ezt nem én mondom, hanem tényleg ugye angolul, németül rengeteg dolgot, oktatást kapunk, hogy ezt tudósok állítják, hogy minden emberek által ismert komoly betegség most már a tudósok szerint a telomer rövidségre vezethető vissza. Tehát érdemes ezeknek majd utána nézni, illetve ezekről lesz is szó. Szeptember 6-án, valamint volt már róla szó, érdemes elkérni a szponzoroktól a felvételt, amikor a cég orvosa erről beszélt, és ezek hivatalos felvételek, tehát tényleg megkaphatók. Mit tudsz tenni te a telomerjeid hosszúsága érdekében? Köztudottan sokat tudsz tenni, illetve ugye a telomerát aktiválás, tehát ennek a bizonyos enzimnek az aktiválása az, amit a cég javasol, és a Nobel-díjas kutatás eredményeképpen létrejött ez a bizonyos kapszula, ami csak és kizárólag a Jeunesse cégnek van a világon, tehát tartalmazza azt a bizonyos anyagot, amit TL65-nek hívnak, a TL65-ön kívül még mást is tartalmaz, olyan az összetétel ennek a kapszulának, hogy a cég egyedül hivatalosan tudja azt mondani, hogy vége az öregedésnek. Tehát semmelyik más cég ezt nem mondhatja ki, hogy vége az öregedésnek, csak a Jeunesse cég egyedül a világon. És nincs még egy ilyen komplett fiatalító rendszer, fiatalító kapszula, ami kimondottan a telomerek visszahosszabbítására szolgálna. Tehát körülbelül egy éve kapható Affinity, és nagyon örülök, hogy végre kapható, mert innentől fogva tényleg kívülről és belülről tud bárki 15-20 évet fiatalodni, illetve tovább élni. Végeztek kísérleteket is, erről is lesz orvos általi előadás 6-án, illetve majd a következőkben, és már volt is. Tehát megfigyelték, és le is fotózták, hogy különbözően öregedtek meg az egerek, tehát az a csoport, aki kapta a fiatalító enzimet, azoknak sűrű bundájuk volt, aktívak voltak, utódokat nemzettek, egészségesek voltak, tovább éltek, míg az a csoport, aki nem kapta ezt a bizonyos anyagot, ami a világon egyébként csak egyetlen növényben található, azok pedig ugye kihullott szőrrel, lassúan, betegesen és előbb pusztultak el. Tehát ez egy óriási dolog, és egy óriási különbség szerintem. Ez az anyag egyébként egy kínai gyógynövény, egy bizonyos gyökérnek a hatóanyaga, ahhoz, hogy te egy hónapig a enzimedet aktiváld, illetve ugye a telomerjeidet hosszabbítsd, tehát egy havi adaghoz 1 tonna gyógynövényt dolgoznak fel. Tehát nem egy olyan gyógynövényről van szó, amit mindenhol a fűben és itt-ott az erdőben találunk, hanem egy ritka gyógynövényről, de egyelőre ez az egyetlen, amit a tudósok a világon találtak, ez az, ami emberi szervezetben szintiszta, természetes módon képes a telomereket visszahosszabbítani. Tehát a 21. század legnagyobb kutatásai a DNS javításról, telomer hosszabbításról, őssejttechnológiáról szólnak. Ezek olyan hatalmas áttörést fognak okozni itt a 21. században, mint annak idején mondjuk az antibiotikum vagy a lézer feltalálása. Nézzük akkor a következő terméket, a Resolve-öt, ami 8 gyógynövényből van összerakva, összeállítva folyékony formában, hogy mindig friss maradjon. Ezt száraz formában nem lehet ilyen hatékonyan megoldani, ezért minden egyes tasakot egyszerűen letéped a tetejét és megihatod, gyerekek is nagyon szeretik, így mindig friss marad. Az íze finom, édeskés, icipicit kesenyes, egy édes tömény gyümölcs ital, tulajdonképpen lila színben, és hogy miért
szed, azért mert naponta mindenkit érnek külső behatások, és az oxidatív stressz rengeteg kárt okoz a szervezetben, a nem tiszta levegő, a víz, a stressz, stb. És ez az antioxidáns anyag, tömény, bomba, hogy úgy mondjam, 4-szeres dózisban, mint bármelyik másik cég ad neked a világon, ez meg tudja a sejteket úgymond reparálni, tehát képes az oxidatív stressz okozta károkat kijavítani, mégpedig sejt szinten rendkívül magas az órák értéke, és tényleg egy egyedülálló termékről van szó. Itt láthatod dr. Nathan Newman-t, akinek voltak gondjai hajával, ő azt mondja, hogy a Reserve-öt fogyasztja belülről, illetve kívülről pedig a haját, a hajhagymáit a saját maga által feltalált, ugye őssejt technológiás szérummal kente, kezelte, és hát láthatod az eredményt. Itt látszik az összes orvosa most ilyen pillanatban a cégnek, tehát dr. Nathan Newman középen, ő az a híres Beverly Hills-i plasztikai sebész, aki a külső kozmetikumokat összeállította, illetve bal oldalt alul dr. Vincent Giampapa, ő az, aki most idén Nobel-díjra van jelölve, és ő az, aki a belsőleg szedhető, fantasztikus termékeket összeállította, tehát Nobel-díjra jelölni nem minden orvost szokta, tényleg remekek a termékek. Dr. Donna bal felül, ő a cégorvos, ő mindig benn van a cégnél, és kéznél van, jobb oldalt fölül dr. William Amzalag, aki pedig a cégorvos előadója, jön-megy a világban előadásokat tart, volt már Magyarországon, most 6-án nem lesz itt, viszont az októberi rendezvényen már itt lesz, de a felvétele megvan, úgyhogy még egyszer mondom, azt el tudod kérni a szponzorodtól. A következő termék egy úgynevezett komplet multivitamin készítmény nappalra és éjszakára, délelőtre és estére, tehát AM-PM, nincs a világon még egy olyan multivitamin készítmény, ami kimondottan nappalra és éjszakára lenne kidolgozva, pedig logikus, hogy nappalra egészen más dolgokra van a szervezetnek szüksége, mint éjszakára, hiszen nappal aktív vagy, éjszaka pihensz, regenerálódsz, tehát ez az egyetlen olyan termék, amely több mint 80 komponensből áll, és kimondottan a fiatalságot segíti, védi a DNS-t, hosszabbítja a telomereket, és ez mellett a pihentető alvást biztosítja. Nem véletlenül használja a NASA ugye ezt a terméket. És a következő egyben utolsó termékünk a VidaCell, ami 3 speciális rizsből van összerakva, a sejtek közötti kommunikációt segíti, illetve a máj méregtelenítést segíti elő. Nagyon fontos készítmény, hiszen a méregtelenítés az mindennek az alapja, tehát láthatod, hogy ez olyan kompletten összerakott rendszer, hogyha mindent használsz, akkor a termékek egymásra szinergikusan hatnak, és egymást segítik. Elérkeztünk akkor a nagy kérdés válaszához, tehát tényleg visszafordítható-e az öregedés, tényleg meggátolható az öregedés, vissza lehet-e tekerni a biológiai órát, 10-15 évvel. Nos, erre a zsöneszték válasza egyértelműen az, hogy igen, tehát belülről a Finity termékkel, amit reggel és este ajánlanak bevenni, mert a hatása 12 óra, tehát reggel egyet, este egyet, ha beveszel, akkor bizony a telomerjeid nem rövidülnek tovább, és kívülről pedig tudod az arcodat, ha fontos neked, ugye sok embernek nem, férfiaknak főleg nem, de akinek igen, az pedig lehet használni ugye kívülről az őssejt technológiás szérumot, illetve termékcsaládot is. Akkor most áttérünk a termékek után egy rövid részben a marketing tervre, tehát arra, hogy ha tetszenek a termékek, ha kipróbálod és úgy látod, akkor hogyan tudsz te ebből pénzt keresni, akár kicsibe, akár nagyba, akár vagyonokba gondolkozva. A kompenzációs terv nagyon egyszerű, 6 féle forrásból választhatsz, 3-hoz egyáltalán nem kell hálózatot építeni, tényleg egyszerűen van összerakva, és úgy, hogy mindenki megtalálja a számítását, mindenféle nyomás, kötelezettség nélkül.
Az első lépésekben már is láthatod, hogy 21,39 € plusz áfa az az ár, amit maximum kockáztat az, aki egyáltalán ezt befizeti, és tagja lesz a rendszernek. Érdemes tagnak lenni, mert ez egy mini franchise díj, úgymond egy saját vállalkozást tudsz ezzel az összeggel nyitni, és innentől fogva jogodban áll jutalékokat szerezni, vagyis újabb vásárlókat hozni a cégnek, amiből te pénzt tudsz keresni. Tehát 21,39 € plusz áfáért egészen biztosan nem lehet semmilyen vállalkozás, másikfajta vállalkozást nyitni. Nekem volt vállalkozásom, én tudom, hogy még egy villanyszámlára se elég, tehát ugye ezt nagyjából mindenkinek világos. Amerikában ehhez a belépési díjhoz még jár egy karkötő, vagy egy kulcstartó is, ami nem sokára itt Magyarországon is be lesz, illetve egész Európában be lesz vezetve. Az a nagyszerű benne, hogy ez a kis kulcstartó, illetve karkötő egyben egy USB csatlakozó is, és bárhol vagy, jössz-mész, mindenhol tudsz csatlakozni bármelyik géphez vele, és rendelkezésedre áll rögtön a cég összes anyaga, a reklámja, filmjei, fordítások, minden. Tehát egy óriási segítség lehet a hálózatépítésben, az ismerkedésben, és mobilon is remekül használható a rendszer. Rendkívül fejlett a technikai háttere a Zsönesz vállalatnak, nem véletlenül, hiszen maga a tulajdonos ugye ebben egy óriási koponyai specialista Amerikában. Itt vannak a lépcsők, egészen röviden fogom ismertetni, tehát 0. szinten vagy, amikor nem fizetett ki a 21 dollár vagy eurós franchise díjat, hanem csak terméket vásárolsz, jogodban áll, kipróbálhatod, bármikor aztán felminősülhetsz. Ha befizeted a 21,39 € plusz áfát, akkor viszont már az első szinten vagy, és neked van egy saját vállalkozásod, te otthonról, a hálószobádból vagy az íróasztalodból 105 országba tudsz szállítani, úgy, hogy nincs raktárad, mert a cég mindent helyetted elvégez. Van egy webáruházad, ahova behívhatod a vásárlókat, hirdetheted magad, hirdetheted a saját áruházadat, és egyszerűen kiszolgálhatod a vevőkörödet, még egyszer hangsúlyozom, és jelen pillanatban 105 országba. Tehát úgymond egy komoly vállalkozást kapsz érte, ezért a 21 euróért, ugye? Második szinten vagy, amikor egyszer egy hónapon belül van 100 pontos vásárlásod, 100 pontos vásárlásod általában 2 termék megvásárlása. Ha ez egyszer megtörténik, akkor innentől fogva te már a második lépcsőn vagy, és harmadik lépcsőre kerülsz, hogyha nem csak te, neked van 100 pontos vásárlásod, hanem 2 munkatársadnak is. Ismerőseid egyik jobbról, másik balról, ha beregisztrál hozzád, akkor te már is vezető vagy, hiszen van 2 munkatársad. Most ez a vezetői szint, ez a következő képen majd még bemutatásra kerül, mert ez egy különleges szint. Egyébként minél magasabbra mész a lépcsőfokokon, annál mélyebben kapsz plusz jutalékokat, vagyis a munkatársaid keresetének, csapatjutalékának bizonyos százalékát. Még annyit hozzáteszek, hogy a 9-es lépcsőn, ha a gyémánt szintet valaki eléri, akkor ott a havi átlagkereset az ilyen $300,000 körül mozog, csak a múlt évben 20 gyémánt született a Zsönesz vállalatnál, és gondold el, mi lesz itt Európában, tehát itt is ugyanez várható, mint keleten, akik itt most komolyan veszik, itt az elsők között vannak, és ezekben a termékekben fantáziát látnak, azok gyémántok lehetnek egy év alatt, de hát ha 2 év vagy 3 év lenne, akkor is mutass nekem egy másik, egy akármilyen munkahelyet, bármit, ahol te 3 év alatt fel tudsz menni a ranglétrán, egyetem nélkül úgy, hogy havi 300 000 keres. Hát azt hiszem, nehéz lesz ilyet találni, szerintem nincs is. Tehát itt tényleg mindenféle előképzettség nélkül bárkinek megvan a lehetősége arra, hogy az álmait megvalósíthassa. A 26.250 amerikai dollár hetente járhat
amikor említettem, hogy vezető vagy, tehát te vagy fölül egy munkatárs jobbról, egy munkatárs balról. Ha neked 2 aktív munkatársad van, akkor már eleve 3-an dolgoztok együtt, és 3-an hozzátok az újabb vásárlókat. Függőlegesen képzelj el egy vonalat, neked ilyenkor van egy jobb és egy bal oldalad. Minden egyes alkalommal, amikor a bal oldalon 300 pont és a jobb oldalon 600 pont összejön a csapatban, akkor $35 csilingel a webirodádban, az elektronikus pénztárcádban, de ez fordítva is érvényes, ha a bal oldalon van 600 pont és a jobb oldalon van 300, ez akkor is ugyanígy csilingel. Tehát ez az az összeg, egyetlen egy bónusz most ez, amit mutatok, ami akár percenként csilingelhet majd később, mint a mostani gyémántoknak szépen az elektronikus pénztárcájukban, tehát 26.250 hetente a tiéd lehet, hogyha ezt komolyan veszed. Most nézzük a csomagokat, ez a legnagyobb csomag, amit mutatok, egyéves jumbo csomag, 1342 euró plusz áfa az ára, mindig plusz áfát kell mindenhez érteni. Ez egy remek csomag annak, aki komolyan gondolja, rengeteg termék van benne. Van olcsóbb csomag is, ez például 785 euró plusz áfa. Nagyon ajánlom komoly tervekkel kezdőknek, ugyanis még mindig rengeteg termék van benne, és egy úgynevezett Zafír vezetői szintet ad meg neked fél évre, rögtön az első pillanattól fogva. Ha még nem vagy biztos magadban, akkor választhatod az 592 eurós csomagot, ebben is még nagyon sok minden benne van, illetve van még kisebb csomag, 397 euróért, ez is még gyöngyszintet ad neked 2 hónapon keresztül, és minden fontos terméket tartalmaz. Ha pedig nem igazából a pénz érdekel, csak a termékeket szeretnék kipróbálni, akkor ez a 150 eurós csomag egy remek választás, ugyanis benne van a Reserve, ami ugye a sejteket aktiválja, és a stressz és mindenféle külső behatás okozta károkat reparálja meg. Antioxidáns bomba, ahogy említettem, benne van a szérum, ami az arcodat tudja fiatalítani, illetve az AMPM multivitamin készítmény helyett most a nappali krém van benne, ami még jobban segíti ugye a szérum hatását. Egyébként te bármilyen csomagot összeállíthatsz, illetve ha nem szeretnél csomagot venni, vagy még csak terméket sem szeretnél venni, akkor megteheted azt is, hogy csupán csak a 21 eurós regisztrációs díjat fizeted be, a franchise díjat, és onnantól fogva, ahogy említettem, te már is hozhatod a vásárlókat a céghez, azt mondja a cég, a vállalat, a Zsönet vállalat, hogyha te 2 vásárlót behozol a céghez, akkor minden alkalommal $50 a tiéd plusz 2 darab szérum ajándékba. Tehát 21 eurós regisztrációs díj, amivel te ráadásul a bináris fában egy klassz helyet el tudsz magadnak foglalni, hiszen utánad fognak sokan, de nagyon sokan még regisztrálni, tehát ők már mind alattad lesznek. Tehát 21,35 euró plusz áfa regisztrációs díjért, után már is jogodban áll akár hányszor 2 új vásárlót hozni, te minden alkalommal $50 plusz 2 szérumot fogsz kapni a cégtől. Ez tényleg egy brilliáns ötlet, én még ilyet soha sehol nem hallottam. Tehát láthatod, hogy a kompenzációs terv az tényleg úgy lett összeállítva, hogy gyorsan, egyszerűen és könnyedén tudja bárki megvalósítani a neki megfelelő álmait. Egyéb bónuszok is vannak, csodálatos szigetekre viszel a cég, tehát aki komolyan gondolja és elér egy bizonyos eredményt, azt a cég minden évben ingyen ajándékba elviszi Hawaii-ra, nem csak egyedül, hanem férjel, feleséggel együtt, és teljes ellátással kipihenheted magad 5 csillagon felüli szállodában, ahol még költőpénzt is ad a cég neked, nehogy a sajátodat kelljen költened. Aki pedig még följebb kerül gyémánt szinten, ott pedig családostól szintén minden évben egyhetes luxusutazás Bora Borán, ami megint egy átlag feletti helyen tudod kipihenni magadat, illetve eltölteni az idődet a családoddal. Hát nekem még nem volt a munkahelyem, ahol a főnököm
egyáltalán még csak a Balatonra is elvitt volna egy hétre teljes ellátással. Tehát érezhetem, hogy mennyire különleges ez a cég, és ezek csak a fix utazások, ezen belül még rengeteg más is van, és egyéb bónuszok, és konferenciák, és kedvezmények, és. Zsönesz irodák vannak, ez például az amerikai, itt voltunk személyesen, itt fotózkodtunk, majd van, berakom a többi fotót is, ahol én magam is látszok. A tulajdonos asszonnyal, az úrral, a fiúkkal, az összes munkatársal, mindenkivel találkoztunk, bejártuk az egész épületet, megnéztünk mindent az orvosokkal, stb. Tehát tényleg ide is elvisz a cég, ha komolyan gondolod, mert azt mondja a vállalat, hogy ha te szeretnél velük dolgozni, akkor ők megmutatják neked magukat. Tehát te el tudsz menni a cég meghívására, ingyen és ajándékba Orlandóba, tehát itt voltunk mi most. Nagyon sok, látod, Panama, Mexikó, stb. Nagyon sok iroda van már, amit a Zsönesz vállalat tart fent és fizet. Itt Európában még nincs, tehát itt Európában egy óriási fejlődés előtt állunk. Az első iroda valószínűleg Budapesten lesz megnyitva. Óriási és hihetetlen az infrastruktúra, ami a cég mögött áll. El nem tudod képzelni, hogy ennek a cégnek mennyi pénze van, nagyon stabil, ezek 30 év múlva, meg 50 év múlva is itt lesznek, fizetni fognak, teljes biztonságban lehet. És megoldották azt is, mint láthatod, hogy te könnyedén, gyorsan hozzáférhess a fizetésedhez, tehát ajándékba küldenek neked rögtön az elején az első csomaggal egy műanyag kártyát, amivel bármelyik automatában kiveheted a jól megérdemelt fizetésedet, tehát ez is meg van oldva. A következő képen pedig már csak azt a két okot mondom el, hogy miért is csatlakoznak olyan sokan, csak az elmúlt hónapban, mondjuk 35 000-en, ugye, ahogy említettem, a Zsönesz vállalathoz. Nyilván sok embert érdekel az egészség, a fiatalság és az elegáns öregedés, az egészséges, hosszú élet, tehát ha ez téged is érdekel, hogy akkor a legjobb helyen vagy, nincs másik olyan cég, ami ezt neked nyújtani tudná. Ha pedig szeretnél ezekből a fantasztikus és egyedülálló, újszerű termékekből pénzt is keresni, ha gondolkozol abban, hogy csatlakozol a csoportunkhoz, akkor itt vagyunk, fogjuk a kezed, segítünk tényleg mindenben, nyugodtan hívj akármikor éjjel-nappal, tehát összeadott erővel, idővel és összeadott energiával dolgozunk, akkor a lehető legjobb helyen vagy. Itt most tényleg azt kell mondjam, hogy akik a lehetőség útjára léptek, vagy lépni fognak, mindig is így volt, meggazdagodhatnak, ez most is így van. Tehát én azt javaslom tényleg, hogy nézd meg a weboldalt, hiszen magyarul van, nézegesd meg a termékeket, próbáld ki, vedd fel a szponzoroddal a kapcsolatot, és utána döntsd el, próbáld meg. A legtöbb, amit kockáztatsz, az a 21,39 €, de hát ezt nem nevezném kockázatnak a mai világban. Én nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál. Holnap ugyanekkor várlak sok szeretettel. Egy filmet berakok még, hogy lásd a cég színvonalát, ilyen és hasonló rendezvények lesznek itt Európában nem sokára. Tehát sziasztok, jó döntést kívánok holnapi viszontlátásra!